Isten nevében megkezdjük. Pár másodperc csend. Soha nem akarok semmit a Szentlélek nélkül kezdeni, mert az Úr Jézus annyi szépet elárult róla, és olyan energiákat, meg olyan lelkesedést és lendületet, hogy anélkül nincs is értelme az életnek. Lélek nélkül megvénül az emberiség. Annyi fiatal vén van, akik egyszerűen kedvetlenek, nincs értelme az életüknek, legalábbis így látják ők. Aztán csak ugye, az ösztönök világa kicsit úgy föllendíti őket, mikor egy jó koszt van, vagy valamiféle, mit tudom én, ital, vagy a szexben lelkes után lekvárság, annyit borzalmas. És ezért úgy örülök nektek, hogy itt vagytok. A lélek hozott biztos, az a lélek, aki nem hagy bennünket eltespedni. Hát most ebbe a pár másodpercbe kérjük, hogy ne is hagyjon, lendítsen, lelkesítsen és gazdagítson. Biztos érdekesnek tűnt, és az újnak a hatása, illetőleg jó híre töltötte el a szíveteket, amikor hát így kapta meg ezt a fejlécét, ez az egerszalóki levél, hogy eukarisztikus ifjúsági kongresszus. Miről is van szó? Mire készülhetünk föl ebbe a következő 4 napban? Mit akarunk? Mi az, hogy kongresszus egyáltalán? Mi az, hogy eukarisztikus kongresszus? Mindenütt lelkesednek ezért. A Szent Atya tavaly májusban a jubileumi év nagy pátoszában eukarisztikus világkongresszust hirdetett meg Rómában, és ott 100 000, milliók voltak jelen. Itt Magyarországon 1938-ban volt eukarisztikus kongresszus. Óriási világra szóló esemény. Ez volt a világon a 38. Nézzétek, itt van az emlékkönyve, adtak ki egy emlékkönyvet, a jeligéje, illetőleg a rajza, az a szimbolikája, a Lánchíd, egy kehely, ott a Szentostya, és oda volt írva, hogy a 34. eukarisztikus, nemzetközi eukarisztikus kongresszus. Tehát ennek az emlékkönyve itt van a kezembe. Kedden hallottam egy autóúton, Balinkán nyaralnak a kisebb diákjaink, és oda mentem hozzájuk, és közben hallottam 1:30 a katolikus krónikát a rádióban, és ott annyit beszéltek az eukarisztikus kongresszusról, a pap Tamás atyáék. Erről nem volt szó, de aztán kijavították, mert ma fölkerestek rádió, illetve igen, telefonon, és most csütörtökön már erről is lesz szó, hogy nem csak eukarisztikus hajó indul majd Budapesten az Úr Jézus tiszteletére, hanem hogy sokfelé az oltári szentségnek az imádása egyre nagyobb méreteket ölt. Most egy kicsit a történetét szeretném nagyon röviden ismertetni, hogy aztán lássuk azt, hogy mi az értelme az egésznek. Ennek a 4 napnak, az eukarisztiának a gyönyörű üzenetében. A mottónk a következő: oltári szentség, az egyén több élete, mindenkinek legyen
ilyenje, ugye Egerszaloki levele lent a információba kapható, nekem is volt még egy nyaláb, azt odaadtam, mert nagyon sokat lehet profitálni belőle. Tehát az egyén több élete, a családok égi kenyere, a nemzet egységének záloga. Végül pedig az oltári szentség igazában a mi Urunk Jézus Krisztus jelenléte, és az egész világot átfogni akaró hatalmas erőtere. Meg is fogja ezt tenni. Sokat hallunk még majd arról, hogy pléróma. Magyarul azt jelenti, hogy az egységesülés. Jézus Krisztus az egész világ egyetemet egységesíteni fogja. Mert úgy tetszett az atyának, idézem a Kolosszai levél első fejezetét, lehet jegyezgetni, majd kaptok ám feladatokat is. Szentírást remélem hoztatok, az benne volt az írásban, ugye a kérésben, hogy készüljetek. Tehát úgy tetszett az atyának, hogy Jézus Krisztusban, mint plérómában, pléróma azt jelenti, hogy egységesítő elvben egyé forjon az egész világegyetem, a teremtett világ, az angyalvilág, az egész társadalom, az emberiség, a családok, a közösségek és a személyek. És Jézus Krisztusnak ez a nagy megváltói műve pontosan ezt célozza, hogy ez a pléróma, ez a teljesség bekövetkezzék, és ez be is fog következni. De ezt szolgálni kell mindannyiunknak, önmagunkban, családokban és mindenütt. Van itt egy nagyon szép, mint egy prelűdként, mi az oltári szentség? Az eukarisztia. Erre a válasz ennyi, Jézus, az emberi szív után vágyakozó Isten, hogy kiegészítse annak örök egyesülési vágyát. Az oltári szentség maga a személyes Jézus, aki nagyon szeret minket, és egységesíteni akarja az egész emberiséget. És téged is, meg engem is, önmagamban, a családodat is, ezt a nemzetet is, és az emberiséget is. Most ott a kérdés, mi az ember? Olyan teremtmény, most figyeld magad, aki oldhatatlan szomjúsággal vágyódik egyesülni valakivel. Aki egészen egyé lesz vele, nem önmagunknak teremtettünk. Tehát nem azért vagyunk, hogy egyedül éljünk. Vé szóli, mondja a Prédikátor könyv, jaj annak, aki egyedül van. Sokszor idéztem már innen is, erről a csodálatos egerszalóki szószékről, oltártól, Thomas Mertonnak azt a könyvét, melynek ez a címe, hogy senki sem sziget. De nem lehet elszigetelődni. Aki egyszer elszigeteli magát, az meghal. Az boldogtalanná lesz, vége. Tehát akkor egyé legyen olyan teremtmény, aki oldhatatlan szomjúsággal vágyódik egyesülni valakivel, aki megnyugtatja és megválaszolja 1000 kérdését, meleg szeretettel megöleli és biztosítja, hogy boldoggá teszi. Ennek sok lépcsőzete van, ugye ember szíveken keresztül akarunk mi is, igyekszünk és kell is előre jutnunk az igazi nagy szeretet óceán felé. Na most, hát ez az eukarisztikus kongresszusoknak a célja. Na most itt olvasok néhány érdekességet ebből az emlékkönyvből. Az eukarisztikus kongresszusok, ugye kongresszus összejövetel, voltak éppen kongresszusoknak kezdeményezője egy francia fiatal lány, Tamizié Emilia. A dél-franciaországi Tourban született 1834-ben.
Házuknál gyakran megfordult egy bizonyos Dupont abbé, egyszerű, finom, fehérhajú pap, aki szerb fölött serénykedett az oltári szentség imádásának terjesztésében, és 1849-ben sikerült is bevezetnie Tourban az éjszakai szentségimádásokat. Nem volt ám ez az ilyen oltári szentségnek ilyen külsőséges, csodálatos ünneplése. Mindig hitték, ették, hiszen hallunk majd erről bőven, de azt, hogy így külön ünnepeljék, itt kezdődik. Azért tették, hogy az európai testvérharcok és politikai forradalmak évtizedeiben megengeszteljék az elfeledett, sokaktól magára hagyott megváltót. Borzasztó idők voltak azok, figyeld az évszámot, 1834 és 1849, 1848-ban hirdette ki Marx a kommunista kiáltványt. Pont a magyar szabadságharc évében. És akkor már ezek a racionalizmusok, meg immanens világszemléletek, amelyek azt mondják, hogy nem kell itt istenkedni, meg kilépni ebből a világ, ez olyan gyönyörű, itt tudunk mi boldogok lenni. Majd az tudomány megoldja, nem kell ide pap, meg Jézus, meg Isten, senki, majd megoldjuk mi, és akkor jött a racionalizmus, ugye a tudomány minden, jött a materializmus, az anyagban benne van minden, csoda az anyag, látni fogjuk majd. Benne van minden a létben, ez az egzisztencializmus, aztán benne van minden a naturában, a természetben, ez a naturalizmus. Az egyházra nincs szükség, Istenre sincs, nincs helye már, a tudomány már mindent megoldott, amit azt hittük, hogy az Istentől kell megoldani. De aztán nem kérdezték tovább, hogy honnan indult el a világ, és ki az ősabszolútum, ezt nem volt szabad kérdezni. Hát tudjátok, az ember mindig ilyen kis butus tud lenni, ha nem vigyáz magára, és ha Jóisten nem emeli ki. Ez olyan, mint a mocsári bogár, tudod milyen, hogy beássa magát 30-40 centire az iszapba, amelyik már hát nem annyira latyakos már, és akkor pici kis lukon, ugye? És akkor nézi az eget. Látja az eget. És akkor nagy horderejű kijelentéseket tesz az égről. Hirdeti tudományával. Erre jön a sas, aki a mélységek fölött úszik szinte a végtelen felé, és szemléli a végtelent, és akkor elkezd beszélni a végtelen, vagyis az ég végtelenjéről, szépségéről, és a kis kukacottan kineveti. És tudománytalannak nevezi a tapasztaltat, aki a végtelent megsejti, mert ő bent ott gugyorog a kis mocsarában. Tipikus. Ez volt a múlt század. És látjátok, ebből a rettenetes gúzsba kötöttségből az oltári szentségen keresztül kezd a világ kiemelkedni, hogy nézzük a Jézust, aki megnyitotta számunkra az eget, mert onnan jött, és odafelé hagyott el bennünket. Na így indul. Aztán akkor tovább mondja, hogy a kis Emília kora gyerekségétől fogva körül volt véve az oltári szentség áhítatának légkörével. Ez a kis idős Dupont abbé, ez kezdeményezgette nála. Aztán első áldozása olyan volt, mint a korabeli francia kisleányoké, semmi különösebb nem történt vele egész életén át, mintha Isten ma nem annyira misztikusokkal, mint inkább átlag emberekkel akarná véghez vinni világra szóló terveit. A világra szóló terv pedig az egységesítés. Az ördög az nem egységesít. Az ördög szétver. Nézd meg, jöttek ezek a nagy világszabadítók, tehát ugye a 1800-as években a forradalmak szétvertek mindent, ami szent, ami szép, ami nagyszerű, aztán jött a Hitler, őrület mit művelt, jöttek a Sztálinok, meg a Kádárok, meg a Rákosik, meg a mit tudom kik,
elképesztő, hogy még most is alig bírjuk lerázni azt a sok mocsarat, vagy hinarat, amit ránk erőltettek, és ilyen ellenerőkkel szemben muszáj kikecmeregnünk. És ez az eukarisztikus kongresszus egy ilyen kikecmergés ebből a rettenetes helyzetből. Azt mondta ennek a kis Emiliának, egy ilyen a legelső, alig sikerült kongresszus után, ez az atya, bárhogy lesz, ne feledje, az oltári szentségnek föl kell ragyognia az egész világon. Vagyis Jézusnak. Nagyjából ez volt az a világ, amelynek útjain elindult az ismeretlen és kicsiny francia lány. Tamisié Emilia, hogy az eukarisztiával mégis diadalt üljön köztünk Jézus. Nagyon nagy hatással volt rá egy ünnepség, mert azért látjátok, a Jézus nem lehet ám visszaszorítani soha. A Jézus mindig diadalt fog aratni, kinevetik, meg minden, ne törődjám azzal, hogy téged kinevetnek, meg aztán csúfolnak. Mi olyan helyre mész, gyere a Kóla-sziget, ott majd igen, ott melegedhetsz, meg aztán mindenféle csoda dolgod lesz. Az az igazi, meztelenkedj, ez kell öregem, azt utána még öngyilkolhatsz, meg aztán kábíthatod magad, drogoz. Most is, hogy jöttem Budapesten keresztül, megállított valahol a piros lámpa, és ott egy bokor mögött ott volt egy olyan középkorú, olyan bizonytalan fehérre, meg szőkére, nem tudom milyenre festett hajjal, egy hölgyemény, és hát persze látszott az arcán az a rettenetes kielégületlenség és nyugtalanság, cigarettázott, az közben oda tette az óra elé. Na hát ez igen, Kóla-szigetnek a kínálata, ugye. De oda menj, hát ilyen helyre jössz, ugyanez röhely. Látod, ilyen ellenerők. Ez a kislány 1873 nyarán arra az ünnepségre ment, ahol az üldözött, összetaposott, meggyötört francia katolicizmusnak Jézus szívét tisztelő körei Paris-le-Monialban 60 francia képviselőnek és a hívők ezernyi tömegének jelenlétében ünnepélyesen felajánlották Franciaországot az isteni szívnek. Ekkor vetődött fel a kis Emília lelkében a gondolat, hogy az oltári szentségben személyesen jelenlevő Krisztust valóban, mint a társadalom királyát kellene elismertetni. Hogyan kellene ezt tenni, még nem tudta, de mint eszmény ott lebegett előtte Lüttichi Szent Julianna, aki az úrnapért esztendőkön át fáradozott, és alakok Szent Margit, kis egyszerű leánykák voltak ezek, apáca leánykák, akinek műve szintén csak 150 év múlva hajtott ki igaz virágokat. Ezekkel dolgozik az Úr, hogy senki se dicsekedhessék, ilyen kis egyszerűekkel, és nem királyasszonyokkal, meg mit tudom kikkel, bár ma este majd a Szent Misébe egy magyar születésű királyasszonyt fogunk magasztalni, Szent Hedviget, akit 2 éve avatott Szent Pé a pápa. Na ugye, és akkor csak hogy közelebb kerüljünk az oltári szentség ünnepléséhez, a Lüttichi Szent Julianna. Tegye fel a kezét, aki hallotta az ő történetét. Lüttichi Szent Julianna. Ő is ott az 1700-as évek körül, 1800-as évek elején ilyen kis látnok volt. Nagyon mélyen gondolkodott. Szemlélni tudott. Van köztetek is ám ilyen. Látnokok. Nem is mondja talán. Nem hirdet. Aki már hirdeti magáról, az nagy baj. És mégis lényeget lát, mély, komoly, de ugyanakkor jókedvű, derűs. És ez a kis Julianna egyszer valami olyan látomást látott,
hogy egy napkorongot mutatott neki, az a bizonyos égi erő, ami olyannak látszott, mint egy torta, ugye? Fény lett, de egy szelet, mint egy torta szeletet kivágtak volna belőle, fekete volt. És akkor megkérdezte az üdvözítőt, én nem tudom, ő hogyan beszélgetett vele, én tudom, hogy én hogy szoktam vele beszélgetni. És választ is kapok. Én nem tudom, te szoktál vele beszélgetni? Te tudod. És már kaptál választ? Hát majd meglátjuk, de biztos. Lehet, hogy meg se tudod fogalmazni, azt mégis belőle élsz, és én is. De hát a Julianna, és ezt a választ kapta, hogy ez azt jelenti, ez a látomás, hogy az egyházi év egy ragyogó, szép misztérium, Kriszti, a Krisztus titka, ami a megváltás. Az egyházi év ezt ábrázolja ki advent első vasárnapjától Krisztus király vasárnapjáig. A Krisztus misztériuma pedig ne felejtsd el a megváltás, és ennek mozzanatai az úrvárás, az megtestesülés, inkarnáció, vagy karácsony, akkor a munkás élete az Isten fiúnak, akkor a szenvedés az emberiségért, a halál, a föltámadás, ez mind a megváltás titka, a mennybe menetel, a Szentlélek elküldése, és a Jézus végső diadala, amit most hallottunk az előbb, az a pléróma, a Krisztus király ünnepe. Most, és azt mondja, ez gyönyörű, ez az ünneplés, a Krisztus misztériuma azonban az egy fekete szelet, az egy hiány. És ez a hiány, hogy az oltári szentséget nem ünnepli az egyház méltó módon. Mert hát ugye azt tudjuk, ezt ismétlés gyanánt, bár többször előkerül majd, Jézus alapítja az oltári szentséget mikor? Szólalj meg már, harmatos virágom! No, az utolsó vacsorán milyen napon? Na végre. Tehát nagy csütörtök, tudjátok, de hát merjetek szó. Tehát nagy csütörtökön, de akkor ugye olyan szomorú volt a hangulat, mindenki, ott az apostolok ugye, reszketve sejtettek valamit, hogy itt nagyon szörnyű dolog készül, és akkor igazából nem is tudták fölélni, vagy átélni. És ennek a nagy csütörtöknek ez a sötét árnya évezredek, 2 évezreden keresztül majdnem valahogy ezt a csodálatos Jézusi jelenlétet árnyékolta. És akkor azt mondja, tégy meg mindent, kis egyszerű, kis névtelen, kis apáca leányka, hogy az egyház méltó módon ünnepelje meg a közöttünk lévő oltári szentségben lévő Jézust. Aztán ez a kis leányka elkezdett, mit tudom én, hát szólni a lelkiatyának, akkor őt mindig nyugtalanítja, ez az égi hang, akkor a lelkiatya azt mondja, jaj, hát akkor próbáljuk a püspöknél, a püspök is ugye érezte, hogy itt valami érdekes és igaznak látta, azt eljutott Rómáig a dolog, és a pápa, az akkori pápa azt mondta, hoppá, igaz. És akkor rendelt el úrnapját. Közben mentek ezek a posványos, piszkos, hinaras csúnyaságok a történelemben, de az nem baj. De az oltári szentség, a Jézus, a plérómát teremtő csoda mindig inkább működik és dolgozik, fog is, és ő fog győzni. Most még egy szépet fölolvasok itt, azt mondja, az eukarisztikus világkongresszusoknak általában, de különösen a lillei első kongresszusnak el nem vitatható dicsősége egyrészt az, hogy szinte kizárólag világi hívek hozták életre, azok is fáradoztak körülötte, toborozták össze, és vitték közéleti diadalra az eukarisztiát. Na most itt is ez ment ám. Képzeld el, hát ugye tavaly ezt a Szentlélek ihletésére így elhatároztuk, hogy hát ez legyen ebbe az évbe, meghirdettük, aztán hát én nem sokat tettem ennek az ügyébe, hogy most itt összejöjjünk, biztos, hogy többen fogunk még holnapra, sokan jönnek, meg holnap utára. Világi hívek, az én aranyos barátaim, betegen, szegény Zolikánka, jóisten áldja meg, hogy
a Telek Zoli most már évek óta ugye dolgozik, és olyan nagy betegsége van, de itt van, a gerincével alig tud mozogni, de itt van, és szervezte, és szervezi, és világi hívek meg ti, akik itt most az oltári szentség körül fogtok majd csodálatos módon megjelenni, meg elősegíteni, egyre szebb legyen a dicsősége, diadala. Az Úristennek ez tetszik. Mert ti is papság vagytok. Mi a papság? A papság elhivatás, Isten kiválasztottjainak az elhivatása, hogy az Istent, a Krisztust belevarázsolják a világba. Van hierarchikus papság, fölszentelt, ezek volnánk mi, hála Isten, már vagyunk itt néhányan. Aztán az általános papság, ti vagytok. Ti királyi papság, szent nemzet. Szent Péter apostol, az első pápa mondta ezt a levelében. Tehát nektek is ez a küldetéstek, hogy fáradozzatok a Krisztus ügyéért. Na, olvasom tovább. Másrészt pedig az az üldözés és az a sok szenvedés, amely élesen sötétlő háttért vetett az első eukarisztikus világkongresszusnak, ez ott az 1875 után kezdődött el igazában, ez a Lillei, 1881-ben, pontosan július 28-án, tehát pont ebbe a hónapba. Még egyszer, tehát az az üldözés és az a sok szenvedés, amely élesen sötétlő háttért vetett az első eukarisztikus világkongresszusnak, szinte máig is állandó velejáró maradt, mintha a királyok királya mellett ma is állandóan ott settenkednék-e világfejedelme. Hát itt settenkedik. Ezt nem bírja elviselni. Ahol Jézus megjelenik, valóságosan ott már ő lehetetlenkedik és idétlenkedik. De viszont, mintha a misztérium ódii, a mai Krisztus gyűlölet mellett állandóan ott imádkoznék a misztérium amoris is, az örök Krisztus szeretet porba hulló hódolata. Ez úgy tetszik. Tehát az nem zavar bennünket, hogy milyen sok disznóság van, meg Kóla-sziget, meg mit tudom én. Mindenütt nem baj, nem kell elkeseredni, és segítjük kiemelni őket. Ugye nem elveszíteni kell az embereket, meg gyűlölni, azokra se gondolj gyűlölködve. Közéjük ne keveredj. Ugye azt mondta minap egy fiú a szüleinek, ugye éppen, hogy csak olyan kamaszodó, 14-15 éves körüli, ő a nagyhűző, ugye? És akkor hát, hogy ne próbáld, vagy ne kezd el a kábítót, mert már cigarettázik, persze, ugye, mert az a nagy fiú, hát természetesen a nagy lány, ugye. Nem fogod tudni abba hagyni, mondják neki a szülei. Sok példa lesz majd a eljövendő napokban, nem lehet abba hagyni. Én el nem kezdeném, nem lehet, na. És akkor azt mondta, ugyan már, mit tudnak már a mai öregek, szülei 35-40 évesek, mai öregek, ugye. Ő tudja, meg kell azt kóstolni. Na, aztán elmehet, ugye. Szóval mindenhol ott settenkedik ez a misztérium ódii, ugye ez a rettenetes őrültség, de nem haragszunk ezekre, hanem aggódva szeretjük őket, és akarjuk megmenteni, kimenteni ezekből a szakadékokból. Ugye egy nagyon kedves kis történetke, ugye az egyik kórházba talán 6-7 asszonyka, egy asszony szoba. Azt ott elkezdtünk beszélgetni, mindig nagyon jók ezek a beszélgetések. Nem térítés ez, csak hát ott vagyok. Aztán, hogy tudják rögtön, hogy mi újság, ha egy pap megjelenik, nem is ilyen ruhába, csak úgy civilbe, csak mondom, azt mindjárt rögtön elhiszik, mert hát azt bolond lenne, aki azzal hegyszegne nem pap létére, hogy ő pap, ugye? És akkor tehát ezt rögtön elhiszik. És akkor hát elkezdték, hogy mennyi gazember van, mennyi bűnös, mennyi utálatos, mennyi ilyen, meg a rablók, meg minden. És akkor az egyik asszony azt mondja, hogy az Isten miért nem tapossa el ezeket? Hogy írtaná ki őket?
És erre kezdtem törni az okos fejemet, ugye, hogy mit mondjak, és erre egyik szerény kis asszony azt mondja, hogy ezt nem jól mondta, asszonytárs, mert a Jézus nem azért jött a földre, hogy elveszítse a bűnösöket, hanem hogy megmentse. Mondom, köszönöm. Nekem hosszú időbe telt volna, mire összehozom ezt az idézetet, és ez rögtön mondta ez az egyszerű asszony, aztán csend lett, tudod, abba a szobába. Mindenki tudta, hány kilós, hol a helye, és hogy mint keresztény, mi a küldetése. Tehát nem gyűlöletkeltés, meg nem, mit tudom, milyen megvetés ez, hanem egy nagy aggódó, kilépni akarás, illetőleg kiemelni akarása önmagamnak is, meg a családomnak is, nemzetemnek is, ennek a világnak, ezekből a nagy veszélyekből. Hát így indultak az eukarisztikus kongresszusok, és aztán ugye jött el a 1938-ra már nagyon sok kongresszust összehívtak, hát akkor itt van, hogy a 34. Tehát ez volt a 34. itt Magyarországon. Tehát ez a kongresszusok története. Na most még olvasok föl a Bulád atyának a Misztikus Test című könyvét, sokat fölhasználom majd. Ezt érdemes megvenni, borzasztó mély. Aztán nagyon sokat kell rajta elmélkedni, mélyülni, aztán valami csak kijön belőle, mert ez az ember, ez misztikus. Most a következőket írja, hogy még tisztábban lássuk a kongresszusnak, illetőleg nem a kongresszusnak, hanem az eukarisztiának a csodáját. Nemrégen 3 meditációs napot töltöttem egy diákcsoporttal az Alexandria melletti sivatagban, hogy elgondolkozzunk a fiatalokkal a Szent Mise lényegéről. Sajátosan arról a vacsoráról, amelyet eukarisztiának nevezünk. Ezt a misztériumot együtt ünnepeltük éjszaka is a csillagok szikrázó fényénél. Itt is volt olyan, hogy éjszaka, mindig pénteken éjszaka, éjjel volt a Szent Mise feledhetetlen. Most nem tudom, ez miért nincs benne a programban már évek óta. Tehát ezeket nem én szervezem, látjátok. Hát lehet, hogy majd újra visszatér, de az valami káprázatos csoda. Éjszaka, a Szent Mise. A 3. nap végén az egyik résztvevő ezt mondta nekem. Atyám, sohasem hittem volna, hogy a Szent Misének ekkora a mélysége, és oly nagy a hatásköre, hogy misztikus aktusban egybe kapcsol a világ egyetemmel. Még egyszer olvasom. Sohasem hittem volna, hogy a Szent Misének ekkora a mélysége, és oly nagy a hatásköre, ez tulajdonképpen Jézus, ugye, a Szent Mise maga Jézus, hogy misztikus aktusban, tehát szemlélődő cselekvésben egybe kapcsol a világ egyetemmel. Ezt majd látni fogjuk, ezeket mind kibányásszuk, hogy ez mi, hogy és mint van. Erre így válaszoltam neki. Pedig te a Szent Miséről még szinte semmit sem tudsz. Eddig még nagyon keveset mondhattunk el a misztériumról, amely végtelenül fölülmúlt téged, engem és mindannyiunkat. Érdekes, ugye, hogy majd most 7 órakor a Szent Misével fogjuk folytatni, illetőleg igen, a mai elmélkedési sorozatot, és azzal fogjuk befejezni, és a Szentlélek ihlette, úgy látszik, a Téglás Ferenc barátomat, aki a televíziónak, a katolikus adásoknak a vezető, operatőre, vagy rendezője, hogy már tavaly külön nagy, hát mikor, nem is, hanem mikor megjelent az Egerszalóki levél, körülbelül márciusban, nagy örömmel jelezte, hogy atyám, sikerült elintéznem, hogy
Egerszalokról szentmisét közvetítsünk. És vasárnap 11 órától 12 óráig ez a csodálatos szentmise fog megjelenni a televízió képernyőin, az 1-es csatornán. Valami 2-es? Biztos? Akkor a 2-esen. Igen, hát majd ő úgyis még megmondja előtte, de mindegy, szóval az élő adás lesz. Tehát az eukarisztia csodálatos ereje. Na most még egy kis prelűdöt hadd mondjak el, hogy mi is a vázlattervünk. A vázlatterv az, hogy egy nagy harmóniába belépni. Nem is vázlatterv ez, hanem a mostani egerszalóki találkozónak a fő célja. Egy hatalmas harmóniába belépni. Isten a harmóniák megteremtője, és mi ebbe a harmóniába belépve csodálatos módon rendeződünk, és visszük magunkkal ezt a rendet. Nincs szánalomra méltóbb és veszedelmesebb dolog kiszakadni bizonyos harmóniából. Az maga a boldogtalanság. Rohanni valahova céltalanul, a megsemmisülés, az elhagyatottság felé, a néptelenség felé. Egy kis példát mondanék el, hogy 2 harmóniából szakadt ki egy szegény kicsi gyerek. Olyan baba, még nagyon picike. Az egyik harmónia, amiből kiszakadt, az az édesanyja drága szíve alatti csoda, harmonikus világterv és világrend volt, azért, mert én megtudtam, hogy hónapokon át örökké lázadozott ez az áldott állapotban lévő anya, hogy ezt a gyereket, ezt meg kell ölni. Aztán nem jött össze neki. És azt mondják a mély lélektan kutatók, hogy ha egy gyereket nem várnak, és folyton a gyilkosságán, a meggyilkolásán fáradoznak vagy gondolkoznak, az a gyerek olyan mély sebeket visel el és szenved el az anya vérkeringésén, szíve lüktetésén keresztül, hogy amikor a világra születik, akkor legjobb esetben, ez a legjobb eset, kisebb rendőrségi komplexus egész életén keresztül, hogy ő nem kell senkinek, ő kár, hogy él, mert hát nem várta senki. Hát úgy maradtam, a csuda vigye el. Aztán most már mit csináljak? És akkor megszületik, szegény kis áldott áldozat. Most ezt a gyereket a másik ilyetén nagy harmóniából való kiszakítás akkor érte, mikor a szülei, lett az anyja, az apja nem is törődött vele, hát ugye nagyon sok fiúnak ez nem ügy. Úgy. Nem erről volt szó, emlékszel, tavaly is idézgettük. Minek az? Ölesd meg! Meg is öletik, hajaj. 5 millió? 45 óta most már Magyarországon? Amit csak számon tartanak? Na most akkor kidobták, szóval. Az valaki fölszedte ezt a szegény gyereket, de ez a halála előtt állt. Először is nem csak az volt a számára az öröklött rettenet, hogy nem várták, hanem ez torszként született. Aztán még kidobták a másik harmóniából, a családból, az anyai szeretetből, és akkor a halálán volt. És ismerem azt a 2 drága szülőt, apát, anyát, akik valahol rátaláltak, már volt 2 gyerekük, több nem lehetett, és akkor azt mondták, hogy hát vigyük haza.
Aztán elkezdték szeretni. Visszaépíteni a harmóniába. És hogy milyen nehezen, milyen sebesen és milyen torzultan lépegetett egyre jobban kifelé, és azóta ez boldog gyerek, a járásán 2 műtét után látszik még az a bizonyos ugye, harmóniából való kiesés, de most egyre inkább visszatér oda. És látjátok, ez a mi küldetésünk. Isten áldja meg ezt a drága anyát, apát, és mindazokat, akik ilyenekkel foglalkoznak. Azt is elmondtam már egyik évben, ugye, hogy a pünkösdi júniálisokon, vagy majálisokon, ahogyan esik a pünkösd másodnapján, Mária remetén ezeknek a nagy családoknak szokott lenni a sereg szemléje. Aztán akkor én is nagyon szeretek oda kimenni, mert annyi széppel találkozom, és akkor történt ugye egy alkalommal, hogy volt valamikor leányka jött oda, de akkor már nem tudom, 10 vagy hány éve nem találkoztam, mert annyit tudtam róla, tanítvány volt, annyit tudtam róla, hogy hát nem, férjhöz ment, de nem született gyerek. Aztán képzeljétek el, hogy 10-12 év után 6 kisgyerek ott körülötte. Hát mondom, téged a Jóisten megáldott. Azt mondja, igen, mind örökbe fogadtuk. 6 te. A harmóniát biztosította. Csodálatos. Hát látjátok, ez a mi küldetésünk. Ezek különleges szentek? Nem hinném, ezek keresztények. Ezek a keresztények, akik ilyetén módon tudnak harmóniákat biztosítani a többi ember számára. Aztán majd, hogy hogyan kell biztosítani neked, anyuval, apuval, otthon, a családban, ezt majd valahogyan megfogalmazzuk, megéljük, próbálkozunk. Biztos, hogy óriási eredmény lesz, mert hát ezt a mostani egerszaloki találkozót, ezt a Szentlélek hozta össze az Úr Jézusnak, úgy látszik, a küldetésével. Be is fejezném, mert aztán holnap majd megnézzük, hogy mit jelentenek ezek a kilépések, és hogyan kell összekapcsolódnunk a harmóniákkal, vagyis a harmóniába lépnünk a természettel, a szellemvilággal, az intelligenciával, önmagammal, a családdal és az emberiséggel. Még itt egy szépet olvasok föl Bulád atyának a gondolataiból. Jogos az a kívánság, hogy az eddigieknél mélyebb és átfogóbb látásmódra tegyünk szert, úgyhogy a maga egészében tekintjük, amit én kozmikus szemléletnek neveznék, mert úgy kell értenünk a szentmisét, az oltári szentséget, mint egybe kapcsolódást a világ mindenséggel, mint minden létező igazi egyéválását a misztikus testben. Ez prelűd, ezek mind elő fognak kerülni, de figyeld, élvezd. Most még ilyenkor olyan jó, annyira frissek vagytok és tele figyelemmel, pisszenés nélkül, annyira nagyszerű. Talán ilyenkor nagyon el tud mélyülni majd az egész érdeklődés, és ez a mély misztérium. Sajnálatos módon hívő keresztények közül igen sokan ijesztően távol vannak az eukarisztikus lakoma mélységi dimenziójának, még a megsejtésétől is. Érted ezeket a szavakat? Mélységi dimenzió. Magasság, mélység, dimenzió, ez egy tartomány. És azt mondja a Szentlélek,
Pál apostolnál, hogy azok, akik egyre inkább Krisztusba elmélyülnek, megsejtik, hogy mi a magasság és a mélység, a hosszúság és a szélesség. Érted, mit jelent? Tehát a dimenziók, választ tud találni és választ tud kapni minden nehézségre, minden léthelyzetre. És nem, ha ki is csorbul egy picit, akkor tudja, hova jöjjön vissza. És látjátok, azért kell minden évben megerősödnünk többször is, hogy abban a nagy, misztikus egységbe vissza tudjunk térni. Mondja tovább, amikor a szokásos híven az oltár elé lépnek és fogadják a feléjük nyújtott szentostyát, majd hallják szólni a pap szavaiban Krisztust, ez az én testem, kötelességszerűen válaszolják rá a maguk ammennyit, ami azt jelenti, hogy igen, úgy van. Mégis vajon hányan vannak köztük, akikben tudatos, hogy itt minden mindennel egyesül, az ég és a föld, az anyag és az élet, a múlt és a jelen, az emberiség és az istenség. Mély titkok közelébe jutottunk. Talán most úgy kellene, ha az Úr úgy megnyilatkozna, akkor azt mondaná, hogy mint Mózesnek ott a csipkebokorba, hogy ne közelíts, vedd le saruidat, tedd le mindazt, ami világi, ami profán, ami közönséges, és úgy jöjj megtisztult szíveddel. Így tudsz egyre közelebb jutni a titkok titkához, ahhoz a Jézushoz, aki jó barát, aki szeret, aki mindegyikünket hazavár. Hát egyenlőre akkor amen, és akkor mondanám, hogy ez lelki gyakorlat, nagyon fegyelmezett, nagyon szép most ez a délután, így szeretném, hogy így legyen. Majd ezt többször fogom mondani, mert biztos, hogy még gyarapodunk, és ugye nagyon szeretném kérni azt, hogy szíveskedjetek minél többen jegyezgetni, ott van a Egerszalóki levélben, hogy hozzá magaddal tollat meg füzetet. Komolyan vedd a lelki gyakorlatot, légy szíves, olvasgass, tanulgass, szemlélődj, ne sokat beszélj, tartsd meg a rendezőknek a szabályrendszerét. Most itt értitek, miről van szó. Nem akarom újra elmondani. Nagyon nagy küldetés, csodálatos. Lelkiolvasmányul ajánlanám, ott lent már mutattak nekem a könyvárusok, az oltári szentségről több könyv jelent meg. Ha Bulárd atyának a misztikus testet, tudjátok, ezt érdemes megvenni, de mondom, ez nagyon nehéz, de azért izgalmas. De vannak ott lent mások is, most nem fogadtam el, mert ugye az érkezés perceiben még a mindenféle eligazodás miatt, de nézzetek körül, ami az oltári szentségről szól. A Szent Misében még tovább visszük majd ezeket a gondolatokat, és akkor holnap majd ezek a távlatok egyre inkább elmélyülnek, és misztikus szépségekbe fognak torkolni.